tovább megy. Megyek! Az tovább megy az a tűz. Utcasepre vagy, közmunkás, seprem a homokot. 6 vagyunk testvérek. 4 gyermeket nevelünk együtt. Egyre rosszabb, mert egyszerűen az embereknek nem segítenek. Jászmi. Lakatos Melanie, Lakatos Anasztázi, hogy hívják Tebaura, Ramona, te látod? Ez Feri, Juli, az enyém. Ez a párom neve. Na 3, 8, igaz? Jó számolom? Na 8. Attól fáj a szívem, hogy nem láthatom az unokáimat. Mindig az Úr Jézusom velem van. Én egyszer azt számoltam, hogy lett volna egy telefonom, egy iPhone, mire felkeltem, rosszul esett, mivel nem igazából történt. Álmomban én annyira alszok, de álmodok kegyetlenül. Kelek fel álmomba, jövök erre. Mondom, apu, nem szólal. Megyek be, mondom, öcsi, nem szólal meg. Megyek amoda, mondom, keresztapu, aki ott lakik. Igen. Nem szólal meg. Igen. Jövök ide, kinyitom az ajtót, hát ő is zombi. Jövök ide, ő is zombi. Melyek a másik, az is zombi. Akkor emelházhoz melyek kirohantak, az elharapták a torkomat, zombivá változtam, én is. De onnantól én már felkeltem, de hallod, a szívem így vert. Így. Nem vagyok egy... Én zombi voltam én is, mert nekem támadtak, igen. Mamámtól féltem. Igen, ez megmarad bennem, hogy féltem, hogyha megpuszilom, akkor elkapom az öregséget. Ez megmarad bennem. Arról álmodozom, igen, hogy a gyerekeimnek meg tudjak adni mindent, és álmomban ez sikerül. És az annyira másképpen ébredek is fel, hogy Istenem, sikerült, és akkor felébredek, körbenézek, és nem. Nekem az volna a legkedvesebb, a legdrágább, hogy ameddig még élek, hogy az unokáimat magamhoz ölelhessem. És tudjam azt, hogy a családom jó helyen vannak. Szép házban, vagy mindegy, hogy milyen, csak egy jó házban, elkerüljünk innen. Örömmel halok meg, örömmel halnénk meg. Hát egyszer álmodtam. Hát, hogy itt fociztam kint, és bevertem a fejemet, és nem tudtam, hogy mi volt.
kapok Olivérről 67 000 forintot, meg 64 000 forint családi pótlékot. No, 130 000 forint. De nekem a felét minden hónap el kell rakjak. Debrecen véget, hogy kis hordom, 67 000. De abból kislányomnak tisztasági csomagot minden hónapban meg kell vennem. Meg az apukám kap napi 10 000 forintot alkalmi munkából, de ez sem mindig, mert szezonális munka. Polgármesterhez elmegy és segélyt kérni, 2000 forint segéllyel segít. A roma nemzetiség, aki itt van, sokszor volt adományuk, sokszor volt ruhaosztása, és akkor kifogott egy-két családot, akinek adott, a többinek nem. De azt is úgy, hogy ki volt válogatva. Én 39 000 forintot kapok, de nekem az úgy el is megy a kicsinek tisztaságira. Még kevés is. Mert már abban a világban vagyunk, hogy egy csomag pelenka 10 000 forint, meg 8 000 forint, ugye egy csomag pelenka egy gyereknek egy hónapra semmi, kell 2 csomaggal. Szégyelli magát. Hát úgy, hogy Olivier megszületett, 8 hónapos volt, furcsa dolgokat csinált, úgy mondom neked, nem gőgicsért, mint egy csecsemő, meg mindig egy pontot nézett. És akkor elmentünk fülésorgégészetre, azt mondták nekünk, hogy autista. Elvittünk, igen, elvittünk a legközelebbi kórházba, és akkor ott kiderült, hogy hallássérült. Oda jártunk több mint egy évig, és akkor el lett hanyagolva a gyermek, nem csináltak vele egyáltalán semmit, csak új időpontokat adtak mindenhova. És ez úgy annyira elhúzódott ez az időpont, hogy eltelt egy év, és akkor átvittünk őt Debrecenbe, mert muszáj volt, mert már lassan 2 éves volt, és semmit nem tudtunk róla. Elvittünk Debrecenbe, és ott töltöttünk egy teljes napot, és ott kiderült, hogy 2 oldali idegrendszeri hallásvesztése van. Állítólag elvesztette a hallását, és már nála olyan... Igen. Ezt honnan tudják? Hát ezt állapították meg, hogy elvesztette. De mi az apukájával úgy gondoljunk, hogy nem, hanem ő így született. Nem törődtem bele, csak már olyan szinten vagyok, hogy azt mondtam, hogy Istenem, az én gyerekem soha nem fogja azt mondani, anya. A világon a legrosszabb érzés az, hogy a másik 2 mondja anya, a harmadik meg nem. Az, hogy az ellenségemnek nem kívánom ezt az érzést. Ő az a fajta gyerek, aki ugye nem beszél, nem hall, ő az érzéseivel kommunikál, hogy az apuka azért a munkából, és akkor rögtön öleli, csókolgati, belebocsi. Ének, környezet és a matematika. 4 gyerek családi pótlékot és gyest kapom Amirálról. Párom alkalmi munkákat végez, kertészetet dolgozik, ültet a gyümölcsfákat, gyomlál, kapál. Ez ilyen 8000 forint napi szinten. Ennyi a bejövő összegünk, amiből 4 gyereket kell ellátnunk, és 1 kiló kenyér majd 1000 forint. Nem szégyellem mondani, de sokat van úgy, hogy én inkább nem eszem, hogy csak nekik inkább az én részemet is elosztom. Ígértünk nekik, hogy igen, karácsonyra kaptok egy telefont, vagy egy távirányítós autót, vagy ilyen kisebb dolgokat mondok, de nem. Vagy egyszer úgy jött haza az iskolából, hogy anya, az osztálytársamnak olyan jó cipője van, most kapta az anyukájától, hogy ő is szeretne egy olyan cipőt, vagy csak egy hasonló. Tegnap, mikor megleptek engem egy tortával, és akkor megmondom az őszintét, egy ekkora torta, egy óra alatt elfogyott. Annyira megörültek neki, mert ritkán tudnak. 29 éve, még páromtól most kaptam elsőnek. Nem az, hogy a figyelmesség, hanem ő anyagilag nem tudta ezt megtenni. Sajnos. Én azt gondolom, hogy az élelmiszernek az ára is nagyon fölszaladt. De viszont mondjuk csak a családi pótlékban élünk szinte, hogy még azt sem emelték, már nem tudom hány éve ugyanez az összeg van. És amikor oda kerül a sor, hogy most valamelyik gyerekeknek felszakad a cipő, és akkor el kell azon is gondolkoznom, hogy most cipőt vegyek, vagy aznap eszünk. Egy
akkoriban, mikor még én kicsi voltam, mindig reklámozta a tévé, egy ilyen pisilős babának hívják, vagy minek hívták, egy babakocsival, és soha nem kaptam meg. Mert anyukámék is ilyen nehéz sorsban nőttem fel én is. Igen, és sajnos ezt akartam én is elkerülni mindig is, hogy ha én nekem gyerekem lesz, szeretnék neki mindent megadni, ami nekem soha nem volt meg, és nem tudom. Ez minden vágyam, és nem. Anyukám, apukám meghalt már, az is, nekem is. Ők is közmunkán éltek, apukám a kukáskocsit dolgozott, anyukám meg seppelt az utcán. Elvettem édesanyával, édesapámmal, meg akkor élt édesapám, elvettem náluk, és mondtam neki, hogy szeretnék a lányával járni. Ő meg már annyira szerelmes volt belém, hogy nem bírt várni, aztán elszökött velem. Ez egy Benny Hill a Pestelmi víz, a katona volt, az első huszár volt, és 10 kép volt belőle Magyarországon összesen, de hát sajnos oda került. Azt szoktam álmodni, sokat a szüleimmel, de legtöbbet a 2 nővéremmel, mert egymás után majdnem, hogy csak daganattal ment el mind a 2 nővérem, és itt a szomszédom volt. Szerintem lesz változás. Lesz változás a rosszabb a fiatal generációk. Nagyon rossz. Mert arra gondolok, hogy már sokat áttapasztalunk, hogy a kis fiatalok azért már jönnek fel, a lányok, az unokák, mind azok már és politikailag szerintetek lesz változás ebben? Nem. Szerintem nem lesz. Nem. Szóval úgy szoktam elsőnek imádkozni, hogy amikor felébredek, az Istennek megköszönöm, hogy felébredhettem, láthatom a családjaimat, unokáimat, hogy nevelhetem őket, hogy még köszönöm, Uram, hogy még élhetek, és adott az Isten kegyelmet számomra arra, hogy még ezen felül betegség nélkül tudjam nevelni őket, hogy a férjemmel együtt egészségesen, mert ha mi nem leszünk, én érzem ebben a világban, ezeknek a gyerekeknek, akik itt lától, az unokát gyereket, lehúztak nekik a redőnyt, mi tőle elmegyünk, majd elvisz az Úr bennünk. És ezt a szívem érzi, érted? Hát itt én vagyok a gyerekeim, meg a bátyám, amelyik ott lakik. Azoknál ugye is volt család. Nagyon gyönyörűen, szépen éltek. És egyszerűen csak kiszálltak ezért a helyvéget, ahol most vagyunk, és őtőle is elszállították a gyermekeket. Ezt a helyet még abban az időben a polgármester iratta nekünk, be is ellenkeztetett minket rá, és azóta itt élünk körülbelül, vagy 10-13-14 éve. Van az ezen szenvedünk. Nem merünk felmenni erre a fasorra, ami velünk ott szembe van. Egy kis gajakat szedni, mert mindjárt jönnek a kerülők, a rendőrök. Egy kis gajér, ami olyan vékony, mint az ujjom. Se fa, szedtünk fel. Ezen a helyen se fa, se víz, egyáltalán nincs. Van egy, hogy hívják, 8 általánosom, és 3 évet még mindig tanultam. Én azt mondom, szó szerint, hogyha ebben az életben nekünk kell élni, így kell szenvedjünk, mert tudja, hogy nem hoznám ebbe a helységbe az unokákat. Akkor azt mondom, hogy a gyermeknek mindig azt kell nézni, ami neki a legjobb, hogy meglegyen mindene. Ne legyen ebbe az életbe. Ne érizze át azt, amit minkát érzünk. Meg hogy miben neki vagyunk. legyen öröme, legalább öröme az unokáknak. És majd bízunk a Jóistenbe, hogy a gyerekek fel fognak majd nőni. És meg fognak keresni minket, ha megkeresnek. És azt mondja egy gyermek magának. Kérdem én önt. Apa, éhes vagyok. Hát adjál, mert nagyon éhes vagyok. De mondom, jelzem, nincs semmi. Se a hűtőbe, se a szekrénybe.
És maga azt mondja a gyermekinek, fájó szívvel, gyermekem, tedd a kezedet a hasadra, mert nincs, amit adjak. Itt reggelig ég mindegyiknél a villany, hogy a patkány meg ne harapja őket. Annyira szeretném már azt még megélni, hogy a gyerekeket, a családot, egy szép, hát nem szép, hanem ettől egy jobb helyre ugye elkerülni, hogy átöleljem őket, és boldog legyek, és boldogan csukjam le a szememet. Sosem lesz sikeres. Hát, mikor mi jártunk iskolában, nekünk nagyon jó volt, mert a mi szüleink nagyon jók voltak. Egy áldottak voltak a szüleink. Nekünk jó volt az életsorsunk. Mikor a mi szüleink élt, nem volt hiány semmibe. De én 60 000 forintot kapok munkabért, belefogásom van. Miért nem volt közmunkád? Én már 17. év dolgozok, 60 000 forintért. Mint most. Mert most is megvan mindenük, hála jó Istennek. Most megvan mindenük. Szerinted te alapvetően, vagy ti szüntetek egy jó életbe éltek? Igen? Ha jobban élhetnél, mit csinálnál? Semmit. Focista leszek. Én rendőrnek fogok menni, hát én rendőrnek sokat kell tanulni, de én megtanulom rendőrnek. Szemetet szedtünk, rengeteg a szemét. Rengeteg. Még azért főzök most. Zára most fazokba. Tejfeles tésztát főzök. Hát igen, így szoktunk feküdni, ott a kis zenecuccom, szoktunk rajta, ha jó kedvünk van zenélni, meg hát ott a villany, a konnektor, ugye, ha benyomjuk a dugót, akkor van villany, szerencsére, de hát... Arról megy az ármunk. Igen. A nagyházból vezetődik át ide nálunk, és... Az a hűtőnk, ott szoktunk így osszuk meg. Kólákat berakni, meg ilyesmi, mikor, ha van. Meg úgy ott a gáztűzhely is, de van. Arra kaptuk segítséget, igen. Segítettek igen. rajtunk egy gázpalackkal. Fűteni, fával szoktunk. Igen, meg itt van a mosógép, mi ez, ezen szoktunk tüzelni. Meg amikor hidegek vannak, igaz, fázunk, de viszont meg vagyunk. Túlvészeljük. Meg ott az a kupa, abból isszuk a vizet. Víz az nincs bevezetve, mi messziről hordjuk. Igen. 5 literes flakonokba, úgy mondom. Hát igen, messze kell menni a vízért, télen, nyáron, de hát... Ha esik a fúj, akkor is menni kell. Fájér, meg úgy lehet menni, ha az ember egy kicsit... Engedélyt adnak rá, hogy hozzunk. Összeszedi magát és megy. Hát elmegyünk szedegetni az erdőbe, azt akkor igen. Ottan összeszedjük, elhozzuk, majd nehezen ugye a tüskék az embernek vagy a fejébe áll, vagy a kezébe, de hát muszáj menni. Nem dolgozni. Nem. Szeretnénk dolgozni, csak viszont mivel mindenki azt mondja, hogy 25 meg 27 év aluliak vagyunk, így nem vesznek fel dolgozni, de viszont mi hiába szeretnénk dolgozni. Nekem szakmám van, nagy iskola végzettségem van, de semmi. Hiába elmondják, hogy Isten nem létezik, én hiszek benne, mert engem mindig megsegített, mind a kettőnket. Persze. Úgyhogy nekem senki nem esélybe azt, hogy nem létezik. Esett át, kórházakba járunk, én is, most is kell mennem.
és nagyon hiszünk a Jóistenben, mert tényleg létezik, és tényleg segít rajtunk. Az mindegy, hogy élünk, de azért van levegő a tüdőnkbe, tudunk járni, van hova letegyük a fejünket. Ez azért tényleg a Jóisten hatalma azért. Meg most is megmentettünk egy házat, mert felégett a rét, úgy mentem el a lapáttal, elkezdtem ütni én is ugye a tüzet, ahogy szokás. Patyára ne jöjjenek ki a tűzatok, ha mi is tudunk hősködni. Megyünk el előre. Mi a Magyarország megy el előre. De ugye ezt mondja? Hátra nem megyünk, csak mindig előre. Kell menni. Szavazni, amúgy? A Fidesz. Igen? Fidesz? Én is. Te is? Orbánra. És miért szavazol a Fideszre? Hát, Csak érdekel, tényleg. mert Fidesz. Sikeresek csak azok az emberek és azok a közösségek lehetnek, akik elhiszik, hogy az a hely, ahol élnek, a világ közepe, és így a világ legfontosabb helye is.